Jó estét kívánok, ez itt már a Kiemelő. Mai magazinunkban elsőként arról szólunk majd, hogy már a 18 és 60 év közötti korosztályt oltják a Bács-Kiskun megyei oktatókórház kecskeméti oltópontjain. Ezután pedig részletes összeállításunkat nézhetik meg a Jégkorong Magyar Bajnokság hétvégi kecskeméti döntőjéről, amelynek végén a Kesi Sólymok U16-os csapata állhatott a dobogó legfelső fokára. Már is kezdünk! A mai naptól Sputnik oltóanyagra álltak át a Bács-Kiskun megyei oktatókórház kecskeméti oltópontjain. A tervek szerint naponta közel 1000 ember kapja majd meg a COVID elleni vakcinát. Bács-Kiskun megyében a hétvégén lépte át az 50 ezer főt az oltottak száma. Minden eddiginél több embert immunizálnak majd a következő napokban, így érdemes néhány szabályt betartani az oltásra váróknak. A mai napon a Bács-Kiskun megyei kórház kecskeméti oltópontján 10 oltópont van nyitva, 6 a rendelőintézetben, 4 a bőrgondozóban. Ez azt jelenti, hogy egy oltópontra kb. 100 ember van előjegyezve, 1000 embert várunk ma oltásra. A tegnapi napon váltottunk Pfizer oltásról Sputnik oltásra, ezen a háromnapos időszakban Sputnikokat fogunk adni az oltásra váró betegeinknek. Ez 95%-ban első oltást jelent, 2 oltóponton azonban második oltást is adunk. A megyében mind az 5 kórházban állítottunk föl oltópontokat. Ennek az lett az eredménye, hogy a hétvégén elértük az 55 ezres oltott létszámot. Ebből több mint 26 ezert a kecskeméti oltóponton adtunk be. Két kórházunkban is a hétvégén lépték el át a 10 000. Oltottat. A bajai kollégák kisebb ünnepséget is rendeztek, illetve ugyanezt a számot elérték a kiskunhalasiak is. Nagy kihívások elé állít bennünket az, hogy minden napra, minden egyes oltópont a megfelelő személyzettel fel tudjon állni. Ennek érdekében az oltópontokon vannak a beosztásért felelős orvos, illetve vezető ápoló kollégák. A dolgozók oktatását folyamatossá tettük, nagyon sok oktatást tartottunk, illetve jelenleg az oktatási anyagok elérhetők a dokumentumtárban, és ott bárki bármikor meg is nézheti. Emellett van telefonos segítségkérése lehetőség, egyrészt az oltási tanácsadó kolléganőtől, másrészt tőlem bárki az oltási időszakban segítséget kaphat. Azért, hogy mindenkit be tudjunk a mai napon oltani, ezért több helyen több feladatot ellátó személyzetünk van. Az oltópontokon, minden egyes oltóponton egy orvosírnok vagy egy asszisztens, emellett egy orvos dolgozik, ez ugye 20 főt jelent. Emellett még vannak a betegfelvételi körpultok, ott 6-8, illetve még 2 ember dolgozik. A triázsolásban állnak kollégák, illetve segítenek bennünket a honvédségtől katonák, akik a betegirányításba vesznek részt. Ez összességében napi kb. 50 embert jelent. Az oltásra érkezők abban tudnak segíteni, hogy minél gördülékenyebben haladjon az oltási folyamat előre, hogy a megadott általuk kijelölt időpontra érkeznek. Ez az egyik. A másik meg, hogy előre kitöltött hozzájárulási nyilatkozatot hoznak magukkal. A Kesi Sólymok U16-os csapata nyerte meg a Kecskeméten megrendezett 3-3 magyar jégkorong bajnokság vasárnapi döntőjét. 8-5-re győztek az FTC ellen az utolsó mérkőzésen a kecskeméti Sólymok. Kemény meccsen a rutinosabbnak számító FTC jégkorong csapata ellen nyertek vasárnap a Kesi Sólymok. Az U16-os kecskeméti csapat ezzel megnyerte a Magyar Jégkorong Szövetség által szervezett országos bajnokságot saját korcsoportjában. Rengeteget edzenek a gyerekek, tehát ennek a korosztálynak szerda kivételével minden nap van olyan, hogy még szombaton is, tehát minden nap van edzés, és nagyon sokat dolgozunk azon, hogy hogyan játszunk. Ez a csapat már együtt van most már, ez a harmadik szezonja. Tavaly ők nyerték meg az U14-es bajnokságot, tehát van már egy aranyérmünk ebben a kiírásban tavalyról. Együtt maradt a társaság. Ami nagyon nagy szó, és ezt el is, és le a kalap előttük,
az a következő, hogy ők első éves U16-osok. Tehát nálunk egy korosztály, az két szezont játszik, tehát az U16-nál két korosztály van, az egyik a 2005-ös és a 2006-os korosztály. És nálunk mindenki 2006-os, plusz még van a három fiatalabb is, és ez nagyon-nagyon jó dolog. Szabó István edző elmondta, hogy a kispályás tornák jelentősen hozzájárulnak a játékosok fejlődéséhez. Ez egy nagyon jó kezdeményezés volt a Jégkorong Szövetségtől. Tudnilik, nagyon sok olyan város van most jelenleg Magyarországon, ahol az önkormányzatok nem engedhetik meg maguknak a nagypályának a létrehozását. Ezért kispályába gondolkoznak, ilyen most mondanám Szarvastól, Makón kezdve, de mint láthatjuk a mostani másik mérkőznésnél is, hogy a Ferencváros is beszállt, és utána pedig még az Óbudai Hoki Akadémia is beszállt ebbe a kispályás bajnokságba. Aminek van egy nagyon-nagyon jó hozadéka, ez pedig az, hogy az ifjúsági olimpián már olimpiai sportág lett. A kosárlabda segített, mert ott is van a 3-3 elleni játék, és ez alapján fejlesztették ki, és óriási sikere volt az ifjúsági olimpián is. De mondom, a legfontosabb dolog az, hogy a szakmában ez egy kis pálya, a test ellen nincs játék, tehát nincs body check, viszont van egy nagyon fontos hozadék az, hogy rettentően kis pályán játszik, és rettentően gyors a játék, és nagyon kell a kézügyesség a gyerekeknek, és ez ami nagyon-nagyon jó, hogy fejlesztődik ebben a bajnokságban. A gyermekek a bajnoki címért vívott küzdelem után külön edzést tartottak, igaz a hangszálaknak. Csatakiáltások és örömkönnyek is akadtak. Vasárnap igazán azt érezhették, hogy megérte a sok befektetett munka. Igaz, a fiatalok a mindennapi küzdelmet saját bevallásuk szerint élvezik. Kialakult ez a csapat, akikkel most játszunk, és bejutottunk a döntőbe. A szívem csücske lett gyakorlatilag, minthogyha egy családhoz érnék haza, amikor jövök edzésre nap, mint nap. Gyakorlatilag ez jelenti. Amikor az kiderült, hogy lesz Kecskeméten jégkorong, és mit lehet jönni, mit láttál, mennyire voltak rávehetőek a fiatalok arra, hogy jégkorongozzanak, vagy mennyire kellett meggyőzni akár ismerősöket, barátok, hogy gyertek már gyerekek, mert még nincs játékos? Igazából szerintem semmennyire nem kellett őket győzködni. Amint meg lett ez hirdetve, és az iskolákba is eljutott a hír, jöttek a gyerekek. Sokszor még én is eleinte feljöttem a kicsikkel a 8 évesekhez játszani, oktatni, és egyszerűen csak egyre többen is jöttek. El lehet ezt kezdeni úgy, hogy mondjuk valaki nem tud korcsolyázni sem? Persze, természetesen. Az alapoktól kezdve bármeddig el lehet jutni. Mennyi gyakorlás, és egyáltalán hol szoktatok gyakorolni? Mondjuk nyilván most van pálya, de nyáron vagy bármi más egyéb időpontban mit tudtak csinálni? Természetesen nyáron is vannak edzéseink, mint például itt a szabadidőközpontban dombfutás, dombkörülfutás, illetve vannak megszervezve programok. Szoktunk menni edzőtáborba, Sátoraljaújhelyre, illetve az idén lesz kajaktúra és biciklitúra is a Balaton körül. Ez mind segít egyébként a felkészülésben? Persze, hát a kondi az alap, hogy tudjunk korizni, menni, és kibírjuk el az egész meccset, igen. A gyerekeknek egyetlen mérkőzés alatt annyi energiát kell elhasználniuk, mintha valakinek 3 percenként 400 métert kellene lesprintelnie, egymást követően 20-szor. Rendkívül pörgő sportágról van szó, ezt még én sem gondoltam, televízióval láttam eddig zömében. Éppen most itt beszélgettük, hogy volt egy kvízjáték, ahol az volt a kérdés, hogy melyik az a csapatsportág, ahol legtöbbet mozognak a játékosok. Mindenki gondolt mindenfélére. A jégkorong volt a helyes válasz, tehát az látszott most itt is, hogy rendkívül sokat kivesz a játékosokból, fizikailag is nagyon felkészült játékosokat igényel. Azt mondom, hogy a téli sportoknak Kecskeméten nincs olyan hagyománya, hiszen nincsenek hegyvidékünk, se a sí, se a szabadtéri jeges sportok azért nem tudtak annyira hódítani, mert az időjárás sem olyan, hogy főleg az utóbbi időszakok enyhetelei. Feltétlenül jó volt ez a fejlesztés a műjéggel, és hát nagyon nagy büszkeség, hogy a 16 éves korosztályban így az országos döntőbe kecskeméti csapat bejutott, és
egy olyan feltételeket tudtunk teremteni, hogy itt, itt tudták megrendezni a bajnokság döntőjét. Ez akkor jó ötlet volt a jégkoronggal foglalkozni, mint sportággal Kecskeméten? Azt gondolom, hogy egy hiánypótló történet volt, illetve egy csomó gyerek van, akinek az egyéb sportágak valamilyen szempontból nem fekszenek, ez viszont ennek a férfiassága, bár ugye ellentmond, hogy lányok is vannak ebben a sportágban, sőt egyenrangúak a fiúkkal, és így sokakat meg tudod szólítani. De olyan is van, akik más sportágakban is jeleskednek, és télen pedig a téli időszakban, tehát most kinyúlik április végéig is akár, így kiegészítő sportágként is tudják űzni. Tehát mindenféleképpen egy nagyon jó ötletnek gondolom. A kecskeméti solymok szárnyaltak. Már az első mérkőzésüket nagy fölénnyel 15-0-ra nyerték meg az Óbudai Jégkorong csapat ellen. És a döntőben is győztek a szintén budapesti FTC játékosai ellen. Ezzel a hazai jégkorongosok U16-os csapata felhelyezte Kecskemétet a jégkorong hazai térképére. A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az esti gyors. Sputnik vakcinával oltanak a megyei kórház kecskeméti oltópontjainak következő napokban. A tervek szerint naponta közel 1000 ember kapja meg a COVID elleni védőoltását. Bár a járvány miatt idén sem fogadhatott vendégeket telephelyein a Bácsvíz ZRT a Vízvilágnapján, a társaság a víz érték, becsüld meg szlogennel hívja fel a figyelmet a tudatos vízfogyasztásra. Kurdi Viktor elnök vezérigazgató emellett a vízminőség ellenőrzéshez kapcsolódó fejlesztéseikről is beszámolt stábunknak. A zebrán ütöttek el egy 80 éves nőt szombaton este Kecskeméten. A gyalogos a helyszínen életét veszítette. Úgy tudjuk, a gázolás egy szabálytalan előzés miatt következett be. Diszpécser szolgáltatást indított a kiskunhalasi Semmelweis kórház, hogy tájékoztatást nyújtsanak covidos betegeik aggódó hozzátartozóinak szerettük állapotáról. Tovább erősödik az SOS Gyermekfalu Magyarországi Alapítványa és az önkormányzat közötti együttműködés a gondozott fiatalok segítése érdekében. A KIKFOR Kft. Bevonásával önkormányzati bérlakáshoz juthatnak az ifjúsági programban résztvevő fiatal felnőttek. Kedves nézőink, hírórával holnap is várjuk Önöket este 7 órától. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Tartsanak velünk akkor is, köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!